Sziasztok, én Sanyi vagyok, és itt van velem Petymester. Sziasztok! Ez a videó majd a közös YouTube csatornánkon fogjátok látni. És itt elkezdünk egy Minecraft sorozatot közösen. Jupi, jupi! Igen. Jó. Értesül. Menjünk valamerre. Mit csinálsz? Figyelj, oda izélek. Itt Michael Jackson. Na gyere, vágunk fát. Várjál, most megállítottam. És belsőre. Na hát, srácok, vágjuk is a fát. Megvan. Vágjuk is. Tesóms. Miért vágni nyírfát, vagy a másik? Hát, szerintem inkább a sima kövegyfa. De amúgy szerintem amúgy majd mindjárt jövünk, vagy vágtunk egy pár fát. Ja, egy pár fát vágtunk, akkor majd utána jelentkezünk. És itt vagyunk, hát még szerintem egy kicsit vágni fogunk fát. Tesómsz meg kicsit bányászik, hogy legyenek is egy-két kőcucca, mondjuk nekem is csak egy kőbaltám van, de nem baj, összed egy kis követ. Tesómsz kicsit hangosabban beszélj. Jó van, na, beszélj te is Na, akkor csemetefa vagy mi a szar. Úgyhogy, na, be vagyok rekedve, bocsánat. De komolyan, nem hallod? Nem hallod? Jó van, most már visszajött. Igen, úgyhogy jó. Mondjuk neked egy viccet. Mondja egyet. Jófa viccet? Aha. Az várja, még faragják. Jó volt. Komolyan nem nyilvánsz, hogy jó volt. Hát most nem volt jó, akkor azt mondja, hogy nem volt jó. Kiespész ma. De mondjuk lehet, hogy még lesz. És lehet, hogy úgy lesznek, srácok, a videók, hogy egy Stumberguys, egy Minecraft. De lehet, hogy lesz. Tudod, ki jöttem? Hát én egy-két bárányt látok. Én 56 rönk, meg 10 plusz 12 rönk. És teledik. Még egy boltot. Egy kort is csináljuk, akkor már 8 kort. És hol lakjunk? De, hát egy ilyen falu közelébe kéne, nem? Hát a közelében. Várjál, most hol menjünk? Bocs. Ezért a boltam. Hát ez szép volt. Valahova be kell bújni. Én úgy gondolom, hogy menjünk egy erre a Marosvárra. Csomolumára. Példágyára. Van egy balra. Még így is van ott. Ez valami magma. Ezt a balra, ezt a fekény. Nagy parkour skillek. Parkour skillek leesett volna. Ott is van egy bárány. Hány gyapjud van? Nem tudom,
Én nekem 4. Szerintem ez több. Nekem van egy. Az 5, és még ki egy. Vagy az adjunk egy Slenderman. Ott a Slenderman. Nem Enderman. Beszaggattam. Én is. Sok a mob testvér. Ő a csonti. Gyere, Hova menjek? gyere ide fel. Hova fel? Itt, ahol voltunk a Én csomó. elásom magam, hogy a békén. Én is megyek fel. Én elásom magam. Ezek egy felkiát jobban lassatok. Így jó lesz szerintem. Kraftolsz nekem egy boltad meg. Ó, te édes jó Isten, itt a víz. Akkor nem örülni. Kraftolsz nekem egy cselket meg egy boltát. Cselkény, az baltát azt tudok adni. Cselkényt azt meg akkor kraftolok most. Mondom, vettem. Várjál. Meg, Elvetted a baltát? aha, meg kemencét. Várjál, cselkényt is van. Kraftolok kemencét. Te vissza, te vetted fel. Ne. Megint te vetted fel. Mondani bírjuk. És megint te vetted volna fel. Nem tudom csinálni. Na, ott a kemence. Én kiested, adtam a blokkokat. Jaj, oda tettem a kemencét. Jó, az ott is. Úgyhogy lássunk két sorosan. Én megyek erre, te megyek. Jó? Na már megint szerintem. Outload. Mert szerint akkor tegyél már be a kemencét. Kemencébe. Hát tessék. Van 40 szemem, 41. Bocs, és még itt is úgyhogy. Egyestek üzelő anyagot tudunk inkább megtudni. Csórok egy kis szenet. Csóbré. Nekem nem kell. Én ezt az almát, azt már viszont almakodom. Mindenek egy alma, az borros hája tartja. Azt mondom, hogy elmegyek itt erre. Titefele. 2 blokkosan így beállások magammal. Majd felépítek majd, ha valami van. Várj, nincsen nálam. Adjak? Mennyit van? Hát adok neked 12 römpöt. Akkor ez úgy jó. Az úgy jó. Szenet is tudsz adobni egy picit. Megkeresünk. Köztes hő. Adobtad. Én nem. Tik. Adobtad. Dobd. Gyerünk. Felvetted. Hát jó. Mennyit volt rá. Köszönjük ki. Hogy láss ki magamat 2 blokkosan, úgyhogy lelaggolj. Jaj, nem lelaggoltam. Hú, bassz. Most mi jöttél ide? Véletlenül. Gyere, menjél kifele. De most lejössz felfele utána? Lejössz. Úgyhogy utána ne kelljen felépíteni. Csinálsz ilyen lépcsőt nekem? Thank you. És akkor ne is tegyél világítást. De teszek. Mit tehetsz? Nem értem sem. Szerintem lassan lesz úgy valami. Valamiért úgy érzem. És a megérzésem általában nem csalnak. Általában jó megérzésem. Hát amúgy szerintük egy ilyen 15-20 perces lesz a videó. Ilyen 15-20 perces videó lesz. Úgyhogy jó. Most csinálok. Kraftlétővel is. Csinálok egyet
Hogy kell ezt így? Most én akkor is így magamtól. Így. Tessék, csináltam magamtól egy sárkányt. Easy. Kéne valami felesleges blokk kilomolni, ez a gáz. Kiütötted a fákját. Bravo. Majdnem elestem. Nem, 18 Lemegyünk ilyen 11-esre, én már tovább nem megyek. Nem azért, hogy nagy régnek lepütőmet és én is nem megyek lejjebb, mert hol van az alkatkő. És ezt nehezebb kiszedni, úgyhogy én azért nem megyek odáig. 11. Itt akkor szerintem itt ezt a fákját. Elássuk ebből az irányba. Megjelölöm, hogy majd mellettem gyere el. Megjelölt, hogy merre kell menni. Én megyek bal oldalt, meg mész majd jobb oldalra. És most nyomtam ki a fákját. Hoppig feltaláltam ezért. Vörözecskét. No, megyek csákánypótlékkal. Nem csökkent, ez hozhatsz is. Jó is ez ide. Az ennyi rezet találtam. 25-öt. 25-öt kaptam ebből a rész csoportból. Csoport. Jó, nagyon nézők is gyilkosok. Igaz, még vas sincsen, úgyhogy már vas kéne. Hiába az, hogy az állító testvér, nekem is elég kéne. De nincs elég, nem. Nem voltam. Lesti. Nem találok semmit. Hát ezért aludtam, hogyha esek ki. Mi? Ezért aludtam. Hogy? Így leesek akkor. Igen. És mit találtam a reszton, de nem tudom kiszedni, mert külcsökken van. Nem sincsen jobb. Ezt gondoltam. Itt minden ércet, az vassal sehol. Barnát kell találni. Ilyen nincsen itt, nincs sehol. Hát... Csinálok pikfőként. Kaját tudsz lehozni, mert... Ó, végre vas! Ennyire még sosem értem vas. De mi? Én jöjjek ezen a jobb oldalon. Kitöltöm a felesleges részeket. Szerintem már amúgy ebben a részben is lesz gyémánt. És azt mondja, hogy most ide kiteszem. Crafting table-t. Majd tarkácsolok egy kemencét.
kemencébe égetek a vasacskát. És hagyok tovább. Egészen eddig csákálni. Csinálok egy gőcsákat, majd még kettőt. Ásót is hozzá. Miért? Ennyire képzelem az úgyhogy. És akkor most kellene bodocskát, csak annak kell csinálni a deszkát. Utána tudom botocskából vascsákányt. Vascsákányt ki tudjuk szedni a eresztalt. Bocsi srácok, hogy ennyit bányászunk, de azért kell gyémánt. Szimatolni. Akarom mondani. Nem hallom meg jó. Megpróbáljátok elég. Na, alatt. Másmit tizenben. Miért visszafele? Menjek? Fordítsd be az enyémből, gyere visszafele. Nincs értem olyan sokáig élni, inkább belássam majd mind a két oldal. Sóder hadsereg megérkezett. Víz is. Vizet, amit ki lehetne vödörrel szedni. Jó, itt mindenféle halál van. Ott van egy creeper, temess csak be. Akkor betölteni. Ott volt egy creeper, sem félni, de nem megyek vissza, kevés háttérben mégis. Hagyjam a kaját. De ne ássuk pulon. Hagyjad. Hozzad el a fákját, ezt itt lezárjuk, ezt a terepet, az cső. Hozzad meg a fákját. Akkor ez. Visk ezt a fákját, meg hozd el a köveket. Itt még. Itt még, gyere erre. A fákját hozd el. Ez. De tudod, hogy kell? Vigyázz. Ezt még betemetjük így. Tudod, hogy kell? Hogy így társunk, itt a fal mellett egyet ki, mennyit társunk? Mennyit? Mondjuk hetet. És akkor itt a 7-nél menjek ott jobbra. Aha. Hát de menjünk szembe, nem? És akkor nem kell. De te ott társál végig egy csíkba, én meg itt társogatok. Sódergenyó. Tegyenesen menjél végig a csíkba, én így társogatok. Jó, persze, láttam ide, jó. Mennyit kell még társok? Jó, na, ott társál legyen sem. Sanyi, legyen végül megkötött, így kell mondani. Na, srácok. Jó, hát akkor szerintem ez a videó az ennyi lesz. Majd jövünk a következővel, szerintünk holnap. Most, majd a következő rész az most nem Minecraft lesz, hanem Stumble Guys. Nem tudom. De lehet, hogy holnap Stumble Guys is lesz, meg hát úgy legyen Minecraft. Hogy egy Stumble Guys, egy Minecraft. Úgy legyen. Na, És akkor egy nap egy videó, vagy nem tudom. na.
Csumisztok! Köszönjük, hogy itt voltatok. Iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, ha tetszett. Ha nem, akkor nyugodtan dobjatok egy dislike-ot. Mindenkinek ámenó. A leírásokban ott lesz tesóm csatornája, az én csatornám, akkor a sajátomon ott lesz a közös csatorna, a Peti csatornája, a Petién ott lesz az én csatornám, meg a közös csatorna, úgyhogy mindenhol ott lesz minden csatorna. Rá tudtok menni, fel tudtok iratkozni, és hát... Csengőt nyomjátok meg, igen. hogy mindig jöjjön az értesítés. Majd És a lehet, közös csatornán majd valószínűleg lesznek élőadások is, ha meg lesz az a bizonyos feliratkozó szám. Úgyhogy mi köszönjük, hogy itt voltatok. Még egyszer iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, nyomjatok egy csengőt, és hát ja. Ennyi. Sziasztok! Na csumi!